A karácsony a szeretet ünnepe. Ilyenkor minden korosztály ünnepel. Sok idős ember ebben az időszakban egyedül érzi magát, de biztosan nem a békésebb a város nyugdíjas egyesület tagjai, akik a korábbi évekhez hasonlóan idén is együtt ünnepeltek. Verseltek, zenéltek, beszélgettek önfeledten a tagok, akiket igazán áthatott a szeretet ünnepe. A legfontosabb számunkra a kis csapat, Penza alakult egy oldalt, meghívtuk ilyenkor, mindig meg szoktuk hívni különböző helyek, az oldásokat, hogy gyögyenek el műsorokat, és a szívünket mindig melegíti a fiatalságnak ez a hatalmas bája és a lehetőség arra, hogy mi öregek vagyunk, és látjuk a fiatalokat. Az óvodások a kis Jézus megszületését adták elő, nagy örömet okozva ezzel a megjelenteknek. Fényes csillag azt mutatta, megszületett kis Jézusban. Fogadd el az ajándékunk, benne van a jó szándékunk. Hoztunk aranyat, tömét, mirhát, kérve kérjük, hogy ne sírj hát. Az ünnepi hangulatról a Csabai Népdalkör gondoskodott, akik karácsonyi dalokat adtak elő. A klub az elmúlt időszakban számos programot szervezett. Voltak hagyományozó szabadidős rendezvényeik, valamint batyus programokat is tartottak. A Békés Csaba Városi Nyugdíjas Egyesület a következő évben is sokféle rendezvényel várja az érdeklődőket. Jövő évet, amit én szeretnék emelni, ilyen egy ilyen kirándulás, Toroszkóra vagy Kótóra szeretnénk elmenni. Igaz, hogy kicsit nehéz már azért ilyen 60-70-80-es korban ezeket a dolgokat bevenni, vagy elmenni, de bízunk benne, hogy lesznek. Hát a továbbiakban ugyanazokat csináltam, amit eddig csináltuk, tehát nagyon jó a népdalkörünk, néptánckörünk, még azért 3-4 év alakultak, ők szerepelnek, ők most is egy része fog szerepelni a népdalnak. Tehát most szeretnénk ezeket a dolgokat erősíteni, úgy, mint tavaly. Bízunk benne, hogy ez a hagyványőrzés, hagyományápolás, ez fontos lesz a jövőben is, úgy, ahogy a mostani időszakban is. Következő évben is minden örök fiatalt szeretettel vár az egyesület, hogy új barátságok köttessenek, hiszen együtt mindig jobb.